Bába, meg a szörnyi próbál meg. Sziasztok! Szia, farkas, kiniki, művőnőre, kacsókám! Egyszer belevadulok én, ha nem kapom meg azt. Fókusz, fókusz, miért nem még mit meg már? Köszönök mindenkit, sziasztok! Na, szép délelőttet kívánok mindenkinek, köszöngetünk mindenkinek, bizonyám, mi így illik. Na, hehe. Éva Viktámat üdvözlöm az aranykezőnye. Hehe. Na, megint sztoriznom kell sajnos, mindig sztorizni, nem győzök sztorizni. Balogh kopasz Lajos. Megint feljelentettél a gyámhatóságnál. Ne. Hogy a radaírosebb, hogy nem viszel téged ezt? Női néveken jelengetel, nagyon sok az Facebookod, megvan egy, és mindjárt be is mondom a nevet mindenkinek, hogy tudjanak róla. Te, azt hitted, buta vagyok. Itt van egy hölgyemény. Ez Balogh Lajos. Iszváni Olá. Tessék beírni mindenkinek, és már is törője. Bizony, mert ez Banok. Figyelj ide, Banok! Azért léptem fel, hogy izenjek neked. Nem úgy működik, ahogy te gondolod. Ja, prikezi a vijene. A gyámhatóságot, a család kisegítőt, a rendőröket. Milyen munkátok van? Miért nem dolgoztok normálisan, vizsgáljátok ki az ügyet? Hekkeres! A papa hekkeres! Elmondtam! Már lett jelezve! Hekker a papa! Hekker! Bizony! Azt hiszem mindenhova kihaigál a YouTube-ra. De egyet nem értek. Név szerint, akik ott vannak, engedélyezték neked, Vindicső? Aradairosebb, hogy nem hiszel. Nézhetik felőlem. Gyámhatóság bárki. Dolgozzatok csak. Vizsgáljátok ki az ügyet. Papa minden nap. Ha két nap, ha három nap. Szüneteltetünk, már jobban voltam vele, nem jött bejelentés. Most sajnos nem írtuk alá a szerződés, így jött a jelentés. Szép napot mindenkinek, de ezt a papát hogy kell kilőni, gyerekek? Ez nem állapot, amit csinál. Hókuszpók. Rengeteg Facebookja van, gyerekek, elmondtam nektek. Tudjatok róla. Rengeteg. Női néven, férfi néven, mindenhogy fenn van. Bele tud kóstolni az adatlapomba. Kóstolj csak ebbe bele, amit üzenek neked. Te mocsok. Megint feljelentettél. Kijöttek, mi volt, semmit, te mint vagy ki. Mi volt? Ha? Papa, szép rendben volt a konyhám. Atyitjám meg itt is. Mit értél el vele? Papa, nem írtam alá a szerződést. Így kell alám vágni. Gyámi csivatal is dolgozom tisztességesen. Vizsgálják ki, azt te ütet büntessék meg.
meg a rendőrséget is arra kérem. Figyeljék már az oldalát. Jogtalanul kitesz. Megengedélyeztem? Nem. Jogtalanul nem fogok kitenni. Nem tehetek ki. Ha még egyszer kiteszél, gatya lesz neked. Na, nem tehet ki, gyerekek. Ildikó, szia, neked is szép napot. Nem tehet ki. Ha engedélyezem, nem bánom. Szépek a nóták. De, ha azt mondom, hogy igen. Kisfiamat soha nem fogják elvinni. Papa, hiába azon harcolsz, hogy elvigyék, mert nem feküdtünk meg az ágyikódba. Húgyos pellenkás. Abba a büdös ágyadba nem feküdtem meg. Így minden áron ki akarsz csinálni. És milliószor jelented a gyámi csivatalt, a család kisegítőt, nem hagyod őket élni. Hát mi ez? Zaklatod őket is. Hát te nem gondoltad, hogy rendőr által be tudják mérni, hogy te honnan ész? Fogom kérni a segítséget. Tessék, álljatok oda. Gyámi csivata, a család kisegítő, meg rendőrség. Tessék csak oda állni. Szépen kivizsgálni, hogy mit csinál a papa. Miért nem ültetitek már le? Zárt osztályra. Hogy ez egy gyermebeteg. Nem normális. Hekkeres. Rengeteg olyan gépje van, ahon tud hekkelni, szerkeszteni. Gyerünk, kérem a segítséget, hogy a papát vitessük el. Zárt osztályra. Kitalálgott olyanokat, csókolóztam, arra a deira sem vigyen el. Hon volt akkor a párom? Papóci, végig menettem volt a párom. Mit az udon? Nóráról, én rólam, mindenkiről szerkeztek olyan dolgokat. Ha? Be fogom tudni bizonyítani, papa. Nem sokáig lesz neked Facebookod. Nem lesz jó kedved, mert megbüntetnek. Mindenkiről csinál mindent. Vén hókuszbók. Arra kérem a jó Istent, úgy verjen meg, ahogy füstös. Máma, menyasszonyi ruhába leszek, úgy ti lesz a tanum, tanum. Bizony, hozzád megyek, hókusz-fókusz. Menyasszonyi függönybe. Rózsa lesz a kezembe. Papa, eljössz? Vagy a lébla nem csap beléd. Na mit az zuggász? És még késő este még zakos a páromat, hát ilyen nincs. Nem nyugszik a papi. Mit kéne csinálni a papával? Egy nőt se hagy békén, gyerekek. Nem. Most engem megtalált, így most engem jelenget, mindent csinál. Hát ilyen nincs, gyerekek. Én mókusz. Utoljára figyelmeztetlek. Rendőrök fogják figyelni a livet. A jól végződő munka a Bauhausban kezdődik. Meg sőt, már figyelik is. Mit képzelsz? Váltatlanul? Azért, mert nem mentem bele egy szerződésbe. Ha? Meg nem vállaltam a tévét, micsoda Európa tévét. Ki kell csinálni valakit? Persze, hogy nem vállaltam. Füzes 40 valamennyit, 50 ezeret egy hónapra. Ha mit gondoltál te, majom? Nektek kell fizetni, nem nekem. Hogy oda megyek dudolni. Ez mind lenyúlás, bimbanda. Ezt mondjad. A gyámhatóságnak, meg a család kisegítőnek mit akartatok? Minden bizonyítékom megvan. El van mentve.
Mit akartatok? Pénz kell, kódus? Gyere, adok. Szerencsétlen. Úgy bazugál az embereknek, hogy én smaciztam vele még a izén forgatáson is. Va. Hol volt a párom? Vakuljál meg! Utána meg azt mondod, tusztiba vagy szerelmes? Hát ki vagy te? Na, zubban kell ráadni. Mindenki normálisan vizsgálja ki az ügyet, és nézzenek Banók Lajos után. Akinek ismerőse, küldjön már nekem egy jelet. Hogy igen, ismerősem. Mert valahonnan mindig megkapja. Utána nézek mindenki után. Megosszák neki, és ő meg tesz ki YouTube-ra. Megszerkesztve. Na mennyit bizonyítsak már, hogy így van. Hogy nem lehet elhinni? Balog kopasz, a gyermekemet tisztességesen ellátom. Óvodáztatom, eszik, iszik, fagyizik, mindent megkap. Mi, mit akarsz te tőlem? Hogy nem figyel fel rád a rendőrség, a gyámhatóság, mindenki, hogy te ki vagy? Hány app profilod van? Hányan jelentél? Nem beszélek csúnya. Esküszöm szíjjel verném a fejt. Mondtam már neked, hókuszpók, menjél Violettához, szarjátok össze magatokat a konyha közepén. Úgyis öde jártok. Egy párok vagytok. Elköszönök tőletek. Mennyire léptem csak fel, hogy elmondjam a hókuszpókusznak, most nincs kedvem dudolni. Nincsen amúgy semmi probléma, csak elmondtam, hogy a vén papa megint feljelentett. Van köztünk egy sunyi láda, aki megoszta a livémet. Átküldi. De már tudom ki az. Ott gyalizik, itt meg nekem gyalizik. Azt hogy van? Szia, Ritkém, üdvözöllek. Edittet üdvözlöm, kellemen Edittet. Nem is értem, gyerekek. Nem? Mit akart tőlem ez a hókuszpok? Nem itt áll alá egy szerződés, ki kell csinálni valakit. Gyámhatóságnál mindenhol gyerengetni. Mit érsz-e vele, te prikezsia? Ha mindenre megvan, te szerencsétlen kódus. Kész egy kis chipset. Gyere, adok neked. Vagy mit mutatok neked még, papa? Nem jóval kezdtél, kisfiam. Ki foglak csinálni? A legnagyobbik osztályon megyek. Mert úgy látom, itt a Máté szakai rendőrség se csinál semmit. Hogy bevigyenek már téged a Dili házba. Ha mindene megvan a gyermekemnek, gyerekek. Mindene. Élelmiszertől kezdve mindene. És a hókusz-pókusz női néven írkál, jelenget.
De hogy lehetnek ilyen hülyék a gyám hatóság is? Hogy beveszik? Meg van szerkesztve mindenem. Akármikor leülök élő live-ozni, le van lassítva. Mikor ti láttok engemet élőbe, milyen szép. Mikor visszanézem, meg van hamisítva. Fókusz, fókusz. Itt van véged. Te büdös bogár. Fürödj le!